A 2013-ban alakult csapattal minden bátaszéki rendezvényen találkozhatunk. A járványhelyzet és a karantén senkinek nem volt könnyű. Egy olyan aktívan működő társcsoportnak meg aztán pláne nem, mint a Best Street Team. Sajnos mi is leálltunk, ugye a vírus az nem engedi, hogy a gyerekek táncoljanak a másfél méteres távolság megtartásának az érdekében. Ez a pár hónap nagyon unalmasan telt részünkről, de már most kitakarítottuk a termet, és várjuk azt, hogy június 15-20-tal talán feloldják a koronavírus kisebb fajta rendelkezését, és már legalább a táncosokat össze tudjuk egy szellőztetett terembe ereszteni. Remélem, hogy ha megengedik a táborokat, akkor még bővül a csapat, mert a táboraink minden évben nyilvánosak, idén is azt szeretném. Idén két tábort szeretnénk csinálni, hogy az iskoláról is levegyük a terhet, hogy bármelyik gyerek, amikor ott felügyelet alatt van, akkor arra a hétre át tudjon jönni hozzánk. És akkor remélem, hogy megszeretik azok az úgy diákok is ezt a fajta stílust, akik nem mertek eddig jönni. Az első tábort, ha lehet, akkor július 13-ától, a másodikat augusztus 10-től. Úgy néz ki nekik a táboruk, hogy reggel 9-től vagyunk bent, van egy kisebb bemelegítés, nyújtás, utána három csoporttal bomlik a táncosok társasága, az egyik bent a teremben dolgozik, másik kettő pedig kint a két fedett rész alatt, és mindig cserélgetjük egymást a termet is, a tanárokat is, ezt tart délig, déltől ebéd, 13-tól újra. Kisebb fajta bemelegítés, és megint három szintéren, három tanárra forog a színpad, és tanulnak. Estegre pedig van nekik minden este vetélkedő három csoport, egymással ügyességi, logikai, akármi, ami éppen eszünkbe jut, hogy mit tudunk velük megcsinálni, és akkor egymás között versenyeznek. Négy nap szokott lenni, mert az első intenzitásából rájöttünk, hogy ez se a gyerek, se a tanár nem bírja az öt napot, nagyon fájdalmas volt. Négy nap szokott lenni, de próbálkozunk idén azzal, hogyha meg tudnám beszélni a könyvtárral, illetve nagycsaládosokkal, hogy öt nap legyen, és abból egyet kézműveskedéssel, vagy ilyen kreatív dolgokkal töltsünk, vagy egy kirándulással, hogy akkor az egész hét teljes legyen. A tábor költségeit az önkormányzat fedezi, így az a gyerekek számára teljesen ingyenes. A versenyzések alatt mindig kijutottunk az Európa-bajnokságra, és nagyon-nagyon ritka volt az, hogy ne hoztunk volna onnan érmet. Általában dobogós helyen végeztek, akár csapatba, akár szólóba, duóba, vagy párosba indultunk, mindig hoztunk valami érmet, vagy illetve kupát magunkkal haza. A sorsfintora, hogy tavaly annyira elfáradtunk, hogy közöltem a gyerekekkel, hogy nem szeretnék idén versenyezni, és az a szövetség, ami versenyeztünk, egy versenyt tudott megtartani, és az egész évet ők is teljesen lefújták. Egy tánccsoport életében nagyon fontos a gyakorlás. A kiesett 3-3,5 hónapot pótolni kell. A március közepén elrendelt veszélyhelyzet miatt félbemaradt koreográfiákkal folytatják majd a munkát, amint lehet. Ha véget érne még ebben a hónapban, vagy következő hónap elején, akkor első körben összeszedném az összes diákomat, és újra tanítom azokat a koreográfiákat, amiknek a felénél kellett, ugye abba hagyjuk, tehát március közepén az minket pont ketté vágott. Befejeznénk a koreográfiákat, rákészülnénk a táborra, illetve október 10-én, ha nem lesz egy második hullám, akkor pedig jótékonysági gálájuk lesz a Alsónyéken, és arra szeretnénk egy színvonalas műsort összeállítani. A Best Street Team a jövőben is ugyanúgy képviselteti magát a helyi rendezvényeken, és a versenyeken tovább öregbíti bátaszék hírnevét.